Ismeretlen szerző, 1470 körül, Szent László ének. Arhaikus tagolóvers. Idvez légy kegyes Szent László kerály, Magyarországnak édes oltalma. Szent kerályok közt drágalátos gyöngy, Csillagok között fényességes csillag. Szent háromságnak vagy te szolgája, Jézus Krisztusnak nyomdoka követi, te szent léleknek tiszta edénye, Szíz Máriának választott vitéze. Magyarországnak vagy kerái magzatja, Szent kerályoknak fényes tüköre. Tenéked atyád kegyes Béla kerály, hogy hozzá képest kegyes kerály lennél. Nekünk sziletél Lengyelországban, mennyből adatál nagy csudaképpen. Másszor sziletél Szent Keresztvíztől, ősödnek nevén László lőn neved. Mikoron még len gyermekded volnál, kihoz a Béla kerály jó Magyarországba hogy dicsekednél te két országban, Magyarországban és Mennyországban. Letelepedél Biharváradon, a városnak lől édes oltalma, templomot rakatál Szízmáriának, kiben most nyugoszol menden tisztességvel. Környöl fekesznek téged császárok, püspökök, kerályok és jobbágy urak. Olaj származik szent koporsódból, tetemed foglalták az szép sár aranyból. Téged dícsérnek Szent Zsolozsmával, papok, diákok és városnépek téged földnek kereksége, mert téged dícsérnek Istennek angyali. Te dicseked el kerái székedben, képed feltötték az magas kőszálra, fénylik, mint nap, sajog, mint arany, nem elégszik senki tereád nézni. Te arcul teljes, szép piros valál, tekintetedben embereknél kedves, beszédedben ékes, karodban erős, lám mendent te ejtesz, ki te vélet küzdik. Testedben tiszta, lelkedben fényes, szívedben bátor miként vadoroszlán. Azért neveztek bátor Lászlónak, mikoron még len ifjúdat volnál. Tagodban ékes, termetedben díszes, Vállattul fogva mendeneknél magasb. Csak szépséged császárságra méltó, Hogy szent korona téged méltán illet. Mert választa az szízbárja, megdicsőíte sok jó ajándékkal, Hogy te őriznéd és oltalmaznád, néki ajánlád jó Magyarországot. Fejedben kele az szent korona, megbátorejta téged a szent lélek, kezdét követni atyádnak életét, rózsákot szaggatál koronádban fízéd. Te tatároknak vagy megtörője, magokat szaggatád az havasokban. Te pogányoknak vagy ret. Tenetük, terekek mondottak Feldfélelmének Te kivagdalád Az eretnekeket Elszaggatád Mind kigyomláltad Nem volt idédben Gonosztól tevő Mert csak híred neved Mindenek rettegték Azért igazságnak Valál bírója Az szép szíszségnek Valál koronája Te tisztaságnak Tiszta oltalma, irgalmasságnak teljes követője. Dícsérjük, magyarok, Szent László kerályt! Bizony érdemli mi dícséret Dicsérik Dícsérik őtet, angyelok, mondván, Idvez légy, kegyes Szent László kerály!